Mindenkit, és ezúttal jelentem be, hogy az Old Boys csapat prózai stílusra vált. Helyszín 2002. december elején valahol Európában, azaz, bocsánat, a napi sajtó szerint csak valahol Európa felé. Úgy látom, már nem csak a történelmi, hanem a földrajzi ismereteimet is át kell értékeljem. Szóval 2002. decemberét lévünk és csoportértekezlet van. Kedves kolléganők és kollégák, a mai napon egy nagyon fontos dologról kell beszélnünk, sőt, több döntést hozunk. Jézusom! Megint is meg a tervet. De ahogy is. Tudom már, akinek nincs meg a minimál elvárás, azt ki kell dobni. De ahogy is. Új! Több! Nyomtatvány kell kitölteni, még bonyolultabban. De ahogy is. Van még egy ötletem. A garanciádon csak megment a számítógépes rendszeret. De ahogy is. Ettől sokkal fontosabb dologról van szó. Mi legyen a karácsonyi műsorunk az idén? Ó, már megint. Akkor inkább be se jövök. Mi az a karácsonyi műsor? Ja persze, te új vagy. Hát az olyan, amilyet a gyermekednek is. Bizony. Hát az opiban. Bizony, ide meghívhatod a nagymamákat. Mi is volt a tavalyi műsorunkban? Fogadjuk, hogy senki nem emlékszik rá. Előtt eszembe, vegyük elő a tavalyi műsort. Szerintem, akik újak, azok nem ismerik, a régi kollégák pedig akkor sem figyeltek oda. Á, ez nem jó. Mondjuk el egy szép karácsonyi verset. Én találtam is egy kedves Kosztolányi verset a szeretetről. Azt talán így nem minden. Ha mi mondjuk el, akkor már se nem szép semmi idejéből. Talán te vagyok itt körbeélve. Tőlem bármit csinálhatunk, csak valóságsót nem. Ugyan miért? Ja persze, biztosan másoknak is eszébe jut. Pedig egyszerű lenne. Ti vetkőzdétek, én meg minimum 5 percig káromkodnék, no meg tettekül szívódnám. Sőt, szerintem januárban kiadhatnánk könyvben is a készítés gyötrelmeit, prókönyv lenne. Képekkel illusztrálnánk Laci első lépéseit a járókában, és a többi sok pénzt keresnénk vele. Másik ötletem is van. Szerintem letölthetnénk néhány favicet az internetről, aztán hasánál röhöghetnénk róla. Az a baj, hogy ezt már kitalálták a tévében. Kár, a könyvtartással való pénzkeresés ebben az esetben is működne. Na de kedves kollégák, több komolyságot kérek. Igazad van. Ez komoly dolog. Nagyobb felelősség, mint egy tévéműsornak műsoridőben. Ott ugyanis egy távkapcsoló, amivel el lehet indítani, mert viszont nem lehet soha. Mi lenne, ha felállsz egy éves sorba? Hallgatnál! Előbb-utóbb mindenki kacarásznak. A csend fél siker. Hát úgy látom, hogy ez már nem fog menni. Tudjátok mit? Hangulati bevezetőnek jó lesz egy szép régi karácsonyi dal. Mennyi ember van, akit szeretek? Mennyi nő és férfi, akit szeretek? Rokonszenves bolti leányok, kereskedő segédek, régi és új cselédek. Csöndes, munkás írók, kedves tanárok, kik vesződnek a kisfiammal. Találkozunk olykor, megállunk, szemünk összevillan, és én maradnék még tétovázva. Talán, hogy elmondjam nekik ezt. Mégsem beszélek, mert csak a részeg aggastyánok, s fúják fecsegnek. Ilyesmiről szólni nem ízléses,
néki kiabálva, hajrázva, mint egy gimnazista. Lásd, téged is szerettelek. Csoport nevében mindenkinek békés karácsony és sikerekben gazdag új esztendőt kívánok. Néztelek benneteket, és minden forgott a fejemben, és aztán talán két dolog az, amiről érdemes itt beszélni. Az egyik az, hogy az életünk ugye mindig arról szól, hogy teljesíteni kell. De tervek vannak, hogy bizonyítani kell, és talán egy ilyen pillanat, amikor megállunk. Meg kell állni és el kell gondolkodni azon, hogy micsoda értékeink vannak. És azt hiszem, hogy nekünk, itt a belvárosban, borzasztó nagy érték az, hogyha így együtt tudunk lenni. Az, hogy emberek egymásért képesek megtenni dolgokat. Ti most, én úgy gondolom, hogy nem csak értem, hanem magatokért is tettétek ezt. És igazán ezért szeretem, amikor azt mondom, hogy a karácsonykor igenis, hogy valamiben meg kell egymást ajándékozni. És kívánom, hogy ez továbbiakban is így legyen. Aztán csak akkor leszünk erősek és nagyok és okosak és jók. És akkor tudunk előrejutni, hogyha odafigyelünk egymásra, és igenis egymásért megteszünk dolgokat. Ez a két gondolat fejemben, és én köszönöm nektek, ezt most itt produkáltatok egymásért, és értem is. És akkor mindenkinek a kis csekély eltépes ajándéka az, ami ugye átadásra kerül, és kívánom, hogy otthon is nagyon békésen teljen az ünnepszámotokra, családi körben, és aztán vegyetek új erőt abból, amit sehol máshol nem lehet venni, csak a családból, illetve abból a közösségből, ahol ti is jól